mondta neki, hogy mutatok még neked dolgokat, és akkor így, és akkor mi úgy lakunk, hogy a vár, a Pécsi kapuval szemben van az erkélyajtónk, és rálátunk a Mátyás templomra. És fura módon én nem értem, hogy ezt az úr miért ezt adta így, de egyszerűen azt tudom, hogy nem találtuk ki, mert ugye, és 10 évesen nem találja ki, és mondta, hogy látta a templomot, egy nagy sötét alak körbe ölelte az egész templomot, és mondta, hogy én vagyok az Úr, és senki nem lehet fölöttem, tehát hogy én uralkodok, és akkor itt látod, hogy így látta, le is rajzolta, hogy látta. Ott volt az a nagy alak, és wow, tehát én azt látom, hogy ez egy hatalmas nagy templom, amiről beszélünk. Igen. És ez a lény, amit én látok itt lerajzolva, a templomnak az aljától egészen a tetejéig ér, de még annál is nagyobb. Igen, egy hatalmas. És úgy öleli át az egészet, hogy tulajdonképpen szinte nem is látszik ki belőle a rész, teljesen takarja ez a lény. És ez egy sötét lény, tehát mindenképpen egy szellemi fejedelemségről igen, beszél. egy hatalmas fejedelemség, és aláírtam, hogy, és ezt nem tudhatta egy gyerek, hogy ez a Génius Loci. Ezt hallotta ő? Igen, az anyja mondta, hogy ez a Génius Loci, és azt se tudtuk, hogy mi az, de hát a helyiségnek a szelleme. Aha, értem. És mondta, hogy a templom mellett ugyanakkora ilyen totemosz, ott ami ott le van rajzolva, ilyen faragott oszlop volt. De az is ugyanakkora volt, és azon ilyen csúszómászók voltak kifaragva, tehát ilyen látom, hogy ide van írva, hogy denevér, csiga, tehát ezek a tisztátalan állatok, bagoly, béka, igen. Ezek voltak rajta. Igen, és akkor még nem tudtuk, hogy ezt most mire véljük, és akkor az Úr utána tanított minket, hogy az Ezékiel könyvében írja le ezeket, hogy a jeruzsálemi templomban elolvastatta velünk az igét, hogy ugyanezek a tisztátalanságok voltak, és tulajdonképpen ezért ítélte meg az Úr Jeruzsálemet a bűnei miatt, és ugye, hogy a utálatosságokat bevitték a templomba. És ide van írva, hogy bálvány, ez mit jelentett? Tehát, hogy ott bálványimádás volt, igen, és tulajdonképpen ezért volt tartózkodási helye ezeknek a démonoknak. Igen, tehát hogy ezért ítélte meg annak idején Jeruzsálemet, tehát az ő népét az Úr, mert Isten helyett bálványokat imádtak, és ugye, hogy ez ítéletet hozott magával, és hát utána így tanított minket erről az Úr, hogy mondta, hogy ő tanítani akar minket. Hát tulajdonképpen ami történt a lányoddal, hogy őt Isten többször is elragadta a mennybe, és a mennyei elragadtatásai révén megnyílt számára szellemi látóképesség, és onnantól kezdve elkezdett belelátni a szellemi világba, és jó dolgokat is, és rossz dolgokat is elkezdett látni. Hát a rossz dolgokat csak akkor, mikor az Úr valamit akart neki megtanítani, és így történt az, hogy ő rajta keresztül átadni nektek, vagy másiknak, vagy akár most nekünk, akik hallgatnak. Azért nem értettem én, hogy Uram, miért ad? Mert ezek ugye nem olyan dolgok csak, ami ugye a mennybe történt, hogy lubickolunk egy kicsit az Úr jelenlétébe, és jaj, de jól érezzük magunkat, hanem ezek olyan komoly kijelentések, amikkel úgy voltam, hogy hát ez nem lehet, hogy csak nekünk adott. Tehát ez nem csak nekünk ad, mert miért adta volna nekünk, pont nekünk. Az Úr mondta is nekünk, hogy volt, amikor ő megengedte, hogy nem az Urat hallja. Tehát ő tanítani akarta őt is, meg engem is, hogy meg tudjuk különböztetni az Úrnak a kijelentéseit. És volt olyan, hogy teljesen ilyen hétköznapi dolgokban, hogy például, hogy tegyünk ide-oda. Tehát olyan dolgokban, aminek nem volt nagy hord ereje, de mégis, mikor azt mondta, hogy ő most ezt mondta neki az Úr, és akkor egyből a szellememben rögtön éreztem, hogy ez biztos, hogy az Úr mondta. Aha. És akkor mondta, hát anyu, én is éreztem, hogy valahogy nem olyan. Tehát, hogy ezt a fejemből, a fülemből hallottam, és mikor az Úr szól, akkor egész belülről a szívemben hallom, és hangosan hallom, ez pedig kívülről jött.
Tehát ő már 10 évesen is meg tudta különböztetni. Igen, hát nekem ezt mondta, hogy tényleg anya, most, hogy mondod, hogy nekem se. Mondta, hogy ezt másképp hallom. Aha. Hogy ez